A hülye gyerek. Ez is felrakja a YouTube-ra. Nem jön ki, te is után. Nem ismerem a gyereket. Hogy vegyem ki? Ugorj érte. Ezen az összesen oda dobok egyet. Mit? Felszedi a jéget. Oda. Ez mire volt jó? Lett volna, hogy ide jön. Ott egy... Ember. Embernek a keze. Embernek a keze, ugye? Beesik. Üljél már le! Szedd ki lábbal. Akarok én most szenvedni. Nem ezt mondtam. Visszamegyünk a harmadikért? Gyere! Inkább nem. Kamerázzuk, hogy jön a gyerek. Leütjük. Jön a másik is. A gyerek meghozta a síléceket. Igaz, hogy nem az, de jó nem. Jól érzed magad? Elfogyott a kezem. Hát. Jól érzed magad? Nem. Oké. Kikapok.